az emberek úgy működnek, hogy minél eszesebb egy ember, annál jobban boldogul az életben. Minél tudatlanabb egy ember, el lehetne mondani azt, hogy butul, mondjuk buta, minél butább, annál nehezebben boldogul az életben. Ez egy általános dolog, de hogyha az embereket elbutítják, akkor nehezebben boldogulnak, nem? És volt-e elbutítás az elmúlt években? Nagy mértékben. Tehát mi az abszolút bizonyítéka az elbutításnak? Az abszolút bizonyítéka. Hát az abszolút bizonyítéka az, hogy mennyire tudták rávenni az embereket arra, hogy beoltassák magukat. Egy olyan betegséggel szemben, amire igazából az összes beoltottnak nulla információja volt. És arról is nulla információja volt, hogy vajon mit oltottak belé. Tehát ha az ember beengedi magába egy olyan dolgot, amiről semmit nem tud, hát az nehogy már azt mondja valaki, hogy hú, de eszes volt az illető. Meg hú, de okos, értelmes. Tehát gyakorlatilag, tehát nem akarok ezzel kapcsolatban senkit megbántani, vagy megsérteni, hogy félre ne értse magát senki, vagy félre ne értsen senki, tehát mert ugye az ember úgy működik, hogy minél többet mondják azt, hogy mit csináljon, annál inkább azt fogja csinálni. És ugye kellően elég hosszú ideig mondták, hogy az emberek mit csináljanak, és az emberek pont azt csinálták. De az biztos, hogy minél eszesebb egy ember, annál könnyebben boldogul az életében, minél butább egy ember, annál nehezebben boldogul az életében. Tehát van egy általános elbutulás, mert csinálnak egy általános elbutítást a világunkban, és ez ugye az elmúlt években teljesen láthatóvá vált. Az elbutítás következménye a helytelen cselekvés, aminek a következménye a rosszabb élet. Minél nagyobb az elbutulás, annál rosszabb az élet. Tehát ez az egyénre vonatkozik. Tehát, hogyha az egyének elbutulnak, akkor rosszabbodik az életük. Ha sok-sok egyén elbutul, akkor sok-sok egyénnek rosszabbodik az élete, és ezáltal a társadalomnak rosszabbodik az élete. Elég világos vagyok? Tehát eszesebbnek kellene lenni ahhoz, hogy ne romoljon, hanem javuljon az ember élete. Tehát minél eszesebb egy ember, annál jobban boldogul az életében. De hát ezt meg kellene érteni, hogy minél eszesebb egy ember, annál jobban boldogul az életében. Mi eszesebbé tesszük az embereket. Ezzel foglalkozunk. Szó szerint eszesebbé tesszük őket. Ha jó emberek nem, ez egy következő dolog. Ez megint egy, tehát ez egy szabály, hogy minél butább egy ember, annál nehezebben boldogul az életében. De az is egy szabály, hogyha a jó emberek nem tesznek semmit, a rossz eluralkodik a földön. Ez is egy szabály. Tehát minden így működik, nézz körül a saját életedben. Ha nem gondozod, nem ápolod, nem foglalkozol vele, minden tönkre megy. Oké? Az élet is így működik. Ha nem fejlesztjük, nem javítjuk, nem teszünk azért, hogy egy jobb világunk legyen, akkor csak rosszabb világunk lehet. Tehát mitől lenne más az élet, mint amúgy minden napokban bármi? Amit nem gondozol, nem foglalkozol vele, nem ápolsz, az tönkre megy. És ez nem csak a tárgyakra igaz, mindenre igaz. Ha
emberek továbbra sem tesznek semmit, még rosszabb világunk lesz. Tehát te egy rosszabb világba akarsz élni, egyre rosszabb és rosszabb világba akarsz élni, akkor te nem vagy normális. Erre azt tudom mondani. Egy normális ember az egyre jobb világban akar élni, nem? Nem egyre rosszabb világban. Tehát továbbra sem tesznek az emberek semmit, akkor még rosszabb világunk lesz. Ha te jó embernek tartod magad, neked is aktívan kellene tenned azért, hogy legyen egy jobb világunk. Logikus ez? De az emberek mit tegyenek, ha nem tudják, hogy mivel lehet egy jobb világért tenni? Hát az imént mondtam, eszesebbnek kell lenni. Ha eszesebbek lennének az emberek, akkor lenne egy jobb világunk. Ha sok-sok egyén eszesebb lenne, minél eszesebbek lennének az emberek, annál jobb világunk lenne. Világos ez?